Sziasztok! Szóval kíváncsiak vagytok, hogy mi a szosz is az a Nerdfighter, amit ennyit emlegetünk. Nos hát akkor a legjobb helyen jártok. Engedjétek meg, hogy elmeséljem nektek a Nerdfighter rövid történetét. Minden akkor kezdődött, amikor John és Hank Green elkezdtek videókat feltölteni a Vlogbrothers YouTube csatornára 2007-ben. Ezeknek az intelligensen humoros, hol lazább, hol komolyabb hangvételi videóknak gyorsan növekedett a nézettsége, és a Vlogbrothers csatorna nézői hamar közösségé kovácsolódtak a Green testvérek világjobbító kezdeményezései hatására. A Nerdfighter megnevezés eredete John Green korai videóinak egyikéhez vezethető vissza, ahol is az író és vlogger félreolvasta az Aero Fighters címet egy játékautomatán, és emlékezni kezdett arról, hogy mit is jelenthet a Nerdfighters kifejezés. Végül arra jutott, hogy a Nerdfighterek olyan emberek, akik a jóért harcolnak a világban. A videók nézőinek annyira megtetszett ez a kifejezés, hogy elkezdték a saját közösségük megnevezésére használni. Aztán, ahogy nőtt a közösség tagjainak száma, úgy nőtt az országok száma is, ahol élnek Nerdfighterek, mivel az interneten nem számítanak a földrajzi távolságok ugyebár. Viszont ahogy egyre több országban, egyre többen nézte a videókat, egyre könnyebbé vált a valóságban is közel élő Nerdfightereket találni, és így lehetőség nyílt személyes találkozásokra, még összetartóbb és együttműködésre hajlamosabb közösségek, és nem csak virtuális barátságok kialakítására. A magyar Nerdfighter közösség is így jött létre. Facebookon egymásra találva kezdtük szervezni a személyes összejöveteleket, és már egy barátságos és befogadó baráti társaság alakult ki a rendszeres résztvevőkből. Na most, amit eddig elmondtam, az alapján úgy tűnhet, hogy a Nerdfighter egy átlagos rajongói közösség, akiket a Vlogbrothers videók iránti szeretetük köt össze. Csak hogy a videók jellegéből és a Green testvérek személyiségéből adódóan a Nerdfighter sokkal különlegesebb és sokkal több egy átlagos rajongói tábornál. A Nerdfightereket nem egy felszínes tulajdonság vagy egy érdeklődési kör köti össze, hanem inkább a belső értékeik, a világlátásuk az, amiben leginkább hasonlítanak. Számomra a Nerdfighter egy befogadó, elfogadó és megértő közösség, akik nyitottak a világra, az új gondolatokra és véleményekre. Ebből adódóan bármiről lehet velük intelligens beszélgetéseket folytatni. A Nerdfighterek nem félnek kimutatni a lelkesedésüket a világ és az általuk szeretett dolgok iránt, és azt sem találják furának, ha mások is így tesznek. A Nerdfighterek ezen kívül még segítőkészek is, és igyekeznek jobbá tenni a világot, ahogy tudják. Most pedig hallgassuk meg, hogy mit jelent a Nerdfighter a többieknek. Egy csomó ember vagy nagyon jól tud beszélni, de nem túl okosakat mond, vagy nagyon jó gondolatai vannak, de nem tudja jól előadni őket. És John és Hank, illetve még a Nerdfighter közösségben jó pár youtuber szerintem jókat is mond, és jól is mondja őket. Ez nagyon tetszik bennük, illetve a témák, amiket érintenek, nagyon fontosak. A fiataloknak a különböző felnövéssel kapcsolatos problémáik, meg az olyan átfogó problémák, mint a szegénység, vagy a vízhiány például Afrikában. Tehát kicsiben és nagyban egyaránt érdekes témákat érintenek. Nerdfighterként nagyon sok időt töltünk azzal, hogy barátoknak, ismerősöknek, rokonoknak próbáljuk elmagyarázni ezt a hobbit, hogy miért is jó azt nézni, hogyan egy ember egy kamerába néz és beszél valamiről. És a Nerdfighter-ja, ezek az emberek, ez a csapat nekem azt jelenti, akiknek nem kell ezt magyarázni, akik értik és ugyanúgy szeretik, mint én. Én a Vlogbrothers-t és a YouTube világát igazából tavaly nyáron kezdtem el felfedezni, és az elején én sem teljesen voltam tisztában azzal, hogy most ez mit jelent, meg hogy én hogy leszek Nerdfighter, én az vagyok-e, az voltam-e már. Aztán nemrég pont láttam egy videót Johntól és Hanktől, akik azt fogalmazták meg, hogy ha már te Nerdfighterként gondolsz magadra, vagy ha te Nerdfighter akarsz lenni, akkor igazából az vagy. Én azt mondanám még, hogy számomra egy bámulatos baráti társaságot hozott az életemben, iszonyatosan érdekes emberekkel, akik egyszerre nagyon különbözőek, és egyszerre nagyon egyformák, és akármennyire is különböző területeiről jövünk az életnek. Tehát vannak köztünk bölcsészek, informatikusok, közgazdászok, és ezt így sorolhatnám tovább. Valahogy mindig megtaláljuk a közös pontokat, megvannak azok a tipikus közös pontok, amik szóba kerülnek, és ez nem egy olyan baráti társaság, akik mondjuk a gimnázium óta összejárnak, és azért vannak visszatérő momentumok, mert nosztalgiáznak, hanem mindenki hoz magával valamit, ami ebbe a Nerdfighterségbe beletartozik. És ettől ez az egész nagyon izgalmas. Nem igazán tudnám megfogalmazni, mi az a Nerdfighter-ja. Revi szerintem nagyon jól elmondta, személyesen számomra egy közösség, akikkel szívesen töltöm a szabadidőmet. Nekem a Nerdfighter egy kedves, befogadó közösség, nem ítélünk meg embereket első pillantásra. A mottónk talán az Imagine People Complexly lenne. De ezen kívül még egy olyan közösség, ahol igazi lelkesedést tudsz találni mindenféle dolgok iránt, legyen szó könyvekről,
zenéről, filmekről, játékokról, vagy bármiről az égvilágon. Szóval, Nerdfighteria. Hát ez nekem nagyon sokat jelent, mivel egy nagyon magányos időszakomban talált meg maga a közösség, vagy a Vlogbrothers videók. Mostanában pedig aztán kifejezetten a közösséget jelenti, mint ahogy láthatjátok ezekből a videókból, és rengeteg barátot szereztem ennek révén, és tényleg egy olyan hely lehet számomra, ahol mindenféle megítélés nélkül rajonghatok a legkülönfélebb dolgokért, és általában az összeshez találok egy társat, és tényleg ez a közösségi érzés, ez számomra nagyon-nagyon fontos. Jól érezzük magunkat, hogy megvannak a kis belsős poénjaink, amiben egyébként bármikor bárkit hajlandók vagyunk beavatni, mert hogy ez valójában erről szól, hogy bárkit befogadhatunk, és tényleg egy közösség részévé avathatunk, és számomra ez nagyon-nagyon fontos. Illetve az, hogy rajongói kultuszoknak a mindenféle gyűjtőhelye, úgyhogy ez gyakorlatilag az én helyem. Hogy mit jelent számomra a Nerdfighteria közösség, azt vagy nagyon bonyolultan, vagy nagyon egyszerűen tudom megfogalmazni. Szerintem most maradjunk az egyszerűnél. Világegyetemben szerettem csapatban tevékenykedni és dolgozni, és sok csapatnak is voltam a tagja, és vagyok. Gondoljatok itt osztályokra, csoportokra, csapatokra, sport, stb. Viszont nagyon kevés olyan csapatnak voltam a tagja, ahol jobb lett volna lenni, mint itt.